most nektek egy varázslatot. Kell egy olló, és egy ilyen kötél vagy madzag, nekem mindegy, hogy hívják, de inkább kötél. Látható, milyen igazi, és nincs elvágva meg semmi. De most el kell, hogy vágjam, ne legyen egyenesben. Egyenesre rakom. Ide rakom. Szépen ide rakom. És látható, hogy kihúzom. Látod? Látjátok, kihúztam. Na, most tudjátok, hogy most van a varázslat. Látható, minden egyforma. Láthatjuk. Figyeljétek. Most jön a varázslat. Látható, elvágom. Semmi se történt, csak elvágódott. Látjátok? Elvágtam. El van vágva. Mindkét oldala látható. Hát, úgy látom, már ez elvágódott. Látjátok? El van vágva. Most ezt, hogy bele sem a menni. Ez már nem is kell szerintem. Figyeljétek. A trükkot. Az sem. A trükk. Kijött. És mint elsőnek, hogy bemutattam. Láthatjátok, elvágtam. És újra hosszú lett. És olyan, ami elsőnek volt, amit bemutattam. Egy kis trükk jól esett nektek. Sziasztok!